Sziasztok! Ebben a videóban a bolygók együttállásáról lesz szó. Ha érdekel ez a téma, akkor tartsatok velem! Idén június 17 és június 28 között a naprendszer összes bolygója egyszerre fog látszani az égen. Ezt a jelenséget bolygófüzérnek vagy bolygóvonatnak is nevezzük. Legutóbb 947-ben volt látható, és a legközelebbi időpontra 2492. áprilisáig kell majd várni. Az együttállás egyik érdekessége, hogy az öt szabad szemmel is látható bolygó pontosan a naptól való távolságuk szerinti sorrendben lesznek az égen. Ebbe az úgynevezett vonatba beletartozik a Plutó, valamint a legnagyobb és a legfényesebb aszteroidaövbeli kisbolygó is, a Vesta. Ahhoz, hogy az öt fényes bolygót megpillantsuk, hajnalban a keleti égbolt felé kell tekinteni. A megfigyelésre két technika van. Egyrészt szabad szemmel bárki megpróbálhatja felkeresni az égi testeket, hiszen a nyolc bolygóból így is fog látszani hat, az Uranus és a Neptunus kivételével. Viszont egy távcsövet is érdemes beszerezni, mert azzal felkereshető a maradék két bolygó is, illetve a szabad szemmel nem látható felszíni formákat is, valamint a Szaturnusz esetében pedig a gyűrűit is meg lehet pillantani. A Merkur megfigyelésére legjobb, ha várunk június 26-áig, mivel hajnali 4-kor a Vénusztól a horizonthoz nagyon közel fog feltűnni. Mindközül a legfényesebb a Vénusz lesz, amit távcsővel is nehéz lesz megfigyelni, de ha szerencsénk van, még a felhők is látszódni fognak rajta. A Mars ennél még lesz fényesebb is a 2022-es évben, de már most jól megfigyelhető az égbolton. A Jupitert egy távcsővel nézve lehet majd igazán szépnek látni, ekkor sávjait, sőt a nagy vörös foltot is lehet majd látni rajta. A Szaturnusz szintén szabad szemmel is lehet majd látni, egy fényes sárgás, narancssárgás pontot kell majd keresni az égbolton. Az Uránusz nehezen lesz megfigyelhető, szabad szemmel nem is lesz látható, de egy kézi távcsővel már láthatjuk. Sajnos a Neptunus sem lehet majd szabad szemmel látni, csak egy fekete koronnak fog látszani. A Vesta nevű aszteroidát hajnali 2 óra 50 perckor kell keresni, és elég egy kézi távcső is ahhoz, hogy láthassuk. A vonat végén lesz a Plutó, amit szabad szemmel szintén nem lehet majd látni. Én köszönöm, hogy végignéztétek a videót, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot. Találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!